Utolsó napra. Gál Istvánné éppen azt mutatja, hol feküdt utoljára Paminélbre hallgató idős kutyájuk, mielőtt elpusztult volna. Én határozottan mondom, hogy azt valaki bedobott valamit. Az asszony hallotta, hogy ezzel egy időben a szomszéd kutyája is nyűszített, majd kimúlt. Két házzal arrébb szintén megdöglött egy kutya. Szerettük volna a két másik szomszédot is megkérdezni a különös esetekről, ám nem találtuk otthon a tulajdonosokat. A szóban forgó házakkal szemben lakik Szőcs Pálné. Azt mondja, az állatokra nem volt panasz az utcában. Zavarók nem voltak, én éjjel nem hallottam soha őket, pedig van, amikor nyitott ablaknál alszom. Szabó Ákos állatorvos azt mondja, valóban elpusztult három kutya a Babits Mihály utcában, amiknek előtte hasonló bajuk volt. Az egyik háznál el kellett altatni egy ebet, olyan súlyosan lebénult. A szomszédjában élő labradornál pedig szintén izomgyengeség lépett fel. Őt a bátaszéki orvos próbálta meggyógyítani. Úgynevezett atóniás izomrenyhe tünetekkel találtam a kutyát, ami állítólag megelőző napon még tünetmentes volt teljes egészében. És hát próbáltam ugye nyomozni, hogy mi lehet a háttérben, mert bénulásos tüneteket, vagy ilyen izomrenyhességes tüneteket nem sok minden tud okozni. A vérvétel kálium és magnézium hiányt mutatott az ebnél, ám a kutya később elpusztult a kezelés ellenére. Az állatorvos azt mondja, a kutya hozzájuthatott romlott élelmiszerhez, ami bénuláshoz hasonló tünetekkel járó botulizmust okozhatott, de ezt nem sikerült igazolni. Az üzletekben kapható rovar és rágcsáló írtó növényvédőszerek között pedig tudomása szerint nincs olyan méreg, ami olyan tüneteket okozhat, mint ami ennél a három kutyánál lépett fel haláluk előtt, mondja az orvos. Ettől függetlenül nem zárható ki a szándékos mérgezés. A szakmailag megközelítve, hogy ezt nem lehet megalapozni sajnos, én inkább azt mondom, hogy itt ami látszik és ami legjobban elképzelhető, az eseteknek az szerencsétlen időbeli egybeesése inkább. Az állatorvos azt javasolja, hogy a kutyák sétáltatásakor legyenek körültekintőek a gazdák, ne engedjék, hogy az állatok bármit a szájukba vegyenek, és arra is érdemes megtanítani a kutyákat, hogy ne fogadjanak el idegentől semmilyen ételt.